Sziasztok! Weisz Benyámi vagyok, a Csak azért is egészségkampány frontembere, és higgyétek el, ez a kóla aranyat ér. Francba! Aranyat mondtam, ne aranyérét! De semmi baj, ugyanis ismeritek a mondást. Amire az aloe vera gél nem jó, az vagy nem létezik, vagy azt a szigetelő szalaggal se lehet megoldani. Ajánlom tehát erre is sok más problémára az aloe vera gélt, ugyanis már említettem az előző évadban, hogy ő is visszatérő vendég lesz, hiszen a Forevernek a saját aloe verája, a Barbadensis Miller nagyon-nagyon sok mindenre jó, és sok mindenre hatása van, és természetesen emellett a számtalan sok vitamin, amit már akkor is említettem. Egyébként, amit ebben a videóban felkonferáltam, olyan problémám már nekem is volt, és higgyétek el, hogyha tudom, hogy az aloe vera gél az létezik ilyen formában és ilyen minőségben, akkor kevesebbet szenvedtem volna. Hát remélem, hogy a videó legalább tetszett annyira, mint a termék, de hogyha bármelyik tetszett, akkor mindenképpen nézzetek fel a támogatom oldalára, és természetesen ne felejtsétek el, hogy a nyereményjátékunk még néhány napig tart, január 29-ig, ahol 2 darab 100 000 forintos üdülés utalványt nyerhettek meg. Végül persze ne felejtsétek, amit mindig elmondok, és tényleg sose szabad elfelejteni, hogy csak azért is egészség, csak azért is jólét, csak azért is forever. Sziasztok! Na, ez már tényleg aranyér.